Sziasztok! A HPOV debreceni műhelyéből jelentkezünk, majd 2017-es 435 XD-t hoztak hozzánk motoroptimalizálásra. Gyertek, tartsatok velünk! Nézzük meg a gyári beállítással egy 0-100-as gyorsulás, hogy néz ki. Jó, és akkor innen folytatjuk az új motor és az új váltóprogrammal. Bemelegedett a motor, végeztünk az összes paraméternek az ellenőrzésével, diagnosztikai műszerrel, mindent rendben találtunk, úgyhogy jöhet az új programmal is egy 0-100-as gyorsulás. A különbség magáért beszél, az eredmény egyébként 383 lóerő és 713 Nm lett, annyi, hogy most vettük észre, hogy az autó nem ugyanabban a módban volt, gyári programmal manuál sportban, a módosítottal pedig simán sportban. Köszönjük, hogy végignézted, és kövess be, hogy ne maradj le a következő videóról.